Az elveszett követ. Hogy nem, de egyszer Kolozsvárra jövet, elveszett az úton, el a török követ. Pedig egyenest az isztambuli öreg szultántól jött volna, ha megjön a követ. Fényes kísérettel, ahogyan csak jöhet, Konstantinápolyból egy szultáni követ. Fötte a lovát is selyembrokát szövet, bíborban, bársonyban lovagolt a követ. Turbányára fordult, derekára övet, a fényes szultántól kapott volt a követ. Csillogtatta a nap a sok drága követ, éjszaka sem veszhetlen egy ilyen követ. S mégis, ahogy mondják, egy táján jövet, kámforrá változott. Oda lett a követ. Telt és múlt az idő. A szultánnak szöget ütött a fejébe. Hová lett a követ? Se híre, se hangba. Kerékbe is töret mindenkit, ha el nem kerül a követ. Halál, fia, aki parancsot nem követ, reggelre meg legyen az elveszett követ. Agák végek baság, ki csak számba jöhet, indultak keresni, hol lehet a követ. Jöttek délrel, durral, s enyettáján jövet, kámforrával. Akárcsak a követ. Dübe jött a szultán, biztosan egy követ hunnak a piszkosok, s a hóhánó követ. Együtt szedik ezek a tejről a fölet, de jaj nektek, agák, bégek, vasák és követ. Azzal lóra pattan, s jött, ahogyan jöhet, maga a nagy szultán, s nem holmi kis követ. Pompáját lejött, fölösleges szövet, koldusnak látszana mellette a követ. Jött hát, s mit ad allag, enyettáján jövet, eltűnt a szultán is, akárcsak a követ. Így a mai napig nem tudjuk az öreg szultántól, mi hírrel jött volna a követ. Hódolatot kívánt, vagy csak aranyövet? Ókupát szegődni jött volna a követ? Hódoltatni, de ugyan nem jöhet, de amit kap, azt viheti a követ. Vihetni. De hol van? Enyektáján jövet el, mégsem párolgott kámforként a követ. Gördítsük le hát a titokról a követ, vénséges vénpince mélyénél a követ. Az történt ugyanis, hogy enyedre béjövet, szörnyen megszomjazott, s vizet kért a követ. De vízzel enyeden, ó nagyságos követ, akkor se kínáljuk, ha kerékbe is töret. Kortyolt egyet-kettőt, de minthogyha tüzet, lett a bortól egyre szomjasabb a követ. Lement a pincébe, elég is a szöveg, még most is ott iszik az elveszett követ. Agák, bégek, vasák enyettáján jövet, jutottak a nyomor, ahová a követ. Ott van a szultán is, azt fújja az öreg, tudtam én, hogy egyszer megkerül a követ. Én is majd folytatom egy rímű versemet, mikor Kolozsvárra érkezik a követ.